Tehát a mai edzésünk a karizom edzése lesz. Laila Alekszel és Kozaróci Tiborral, Boldevil Tiborral, és a riporterünk szokás szerint Lakatos Múmia Mihály lesz. Mert nélküle, ugyebár nem tudtuk volna ezt az oktatófilmet, illetve nem csak ezt, hanem a többi részt sem így megcsinálni. Úgyhogy még egyszer nagyon köszönjük neki. Zavarba hozol Zoli, hát nem érdemlem meg ezeket a magasztaló szavakat. Örömmel tettem, tudod jól. Valahogy én is szóval szívemen viselem a versenyzők, a sportolók sorsát, egyrészt másrészt, mert valahogy lételemem nekem is a testépítés, meg úgy egyáltalán a sport. Úgyhogy köszönöm, hogy megköszönted, de tényleg nincs rá szükség. Nagyon jók a kérdések, tehát szakmai jellegűek a kérdések, és úgy érzem, hogy nagyon sokat lehet belőle épülni. Tehát nem egy egyszerű kamerásról van szó, hanem egy igazi hozzáértő riporter, aki hát benne él ebbe, és hosszú évek óta űzi ezt a sportot. Tehát azt kell mondjam, hogy megfizethetetlen az a segítség, amit nyújtottál nekünk. Ezért nem is kell megfizetni. Jó, hát akkor innentől... Figyelj, nekem az egy megtisztelő feladat, tényleg egy megtisztelő érzés, hogy rám bíztátok, megbíztok bennem, és hagyjátok, hogy tegyem a dolgomat. Tehát az már eleve túl van fizetve. Na, akkor kezdődjön a szakmai munka. Ahogy az előbb Vida Zoli említette, most kezdődjön szakmai munka, tehát a magasztaló szavak után, amit úgy érzem, hogy nem szolgáltam különösebben rá, most valóban kezdődjön szakmai munka. Egy edzésklip sorozatnak a végső szakaszához, ha úgy tetszik, a záró szakaszához értünk, tehát most záró akkordként említetted, hogy a karredzés következik. Ez azt jelenti, hogy a teljes karredzés, tehát a hajlítók, ha úgy tetszik, a köznyelven biceps, és a feszítők a triceps. Igazából az 5 főizomcsoportot mutattuk eddig be, igaz? Kezdtük a melledzéssel, amit Boldevil és Frater, igen, ők mutattak be, utána következett szintén az ők közreműködésével egy válledzés, aztán Alex Major Zsolttal bemutatott egy hátedzést nekünk, az előző ciklus, tehát az előző klip az a lábedzés, a comb és így van, tehát egy teljes comb, úgy van, lábszár és fenék, tehát gluteus edzés, és akkor most következik a karredzés, a főizomcsoportnak akkor tehát ez a záró edzése. Említettük azt is, hogy igazából ez az edzés, tehát egy relatív fogalom, hogy most milyen egy izomcsoporton belül hány gyakorlatot lehet végrehajtani, számtalan, rengeteget, hiszen ha körbenézünk, ha körbenézünk a terembe, tehát láthatjuk. Nem annyi eszköz van, amennyit mi dolgoztunk, tehát lényegesen több. Itt azt sugallja ez a rengeteg gép, hogy számtalan, több 100 gyakorlatot végre lehet hajtani. Ezt a néhány bemutatott gyakorlatot, ha jól értem, azt mondtad, fakultatív jelleggel, tehát oktató jelleggel csináltátok, hajtották végre már a szenvedő alanyok. Mégpedig... Hát igazán azt kellene ezekből az edzésklipekből tanulságként levonni, hogy melyik gyakorlatnak milyen a terhelés görbéje, melyik az a szakasz, ahol lassítani kell, mi az, amire figyelni kell, tehát a mozgáskoordinációs része. Most igazából az már, hogy mondjuk egy fekvenyomás, vagy egy mellkörnyomógép, vagy egy 45 fokos nyomás, vagy egy 45 fokos nyomógép, vagy egy fölfele való összenyomógép a felső mellizomra. Tehát ezeknél ugyanazokat az izomcsoportokat dolgozzák meg más szögből másképp, de maga a terhelésnek a jellege, tehát az, hogy hol kell lassítani a gyakorlatot, hogyan kell a könnyéknek állni mondjuk egy nyomásnál, tehát ezek alapvető dolgok, tehát ez mindegyiknek ugyanaz. Tudom, minden edzésklip alkalmával ezt elmondtuk, hogy ez igazából tehát arra éleződik ki, hogy a gyakorlatok szabályos végrehajtását mutassuk be elsősorban, tehát szakmai jellegű, de azért mondjuk el még most is, hogy remélhetőleg az a számtalan fiatal, bízunk benne, akik végignézik ezeket az edzésklippeket, legalább egy része a dokuljon belőle, vagy gondolkodjon el, és akkor már megérte foglalkozni vele. Hogy persze, most nyílt titok ez, hogy szabálytalan edzéssel, nagyon sok anabolikával,
is lehet eredményt elérni. Na de szabályos edzésre sok anabolika, ugyanúgy sok anabolika még jobb, ha eti hozzá. Igazából véve arra megy ki, hogy a szervezet természetes anyagcsere folyamatában a legminimálisabb beavatkozással a lehető legjobb eredményt elérni. Tehát, és hát a sérülések. Tehát hiába, ha valaki nagyon nehéz súlyokat össze-vissza rángat, és valami horror mennyiségű anabolikumot benyom, egész biztos, hogy az is fejlődni fog, csak a sérülés veszély egyrészt sokkal nagyobb, másrészt a szervezete hosszú távon ebbe tönkre megy. Meg nem beszélve arról, ha már az anabolikát említetted, most ezek az edzésklippek nem az anabolikás fejlődésről szólnak, hanem egyáltalán ugye a szabályos edzése a testnek. Jó, és akkor ugye a mai záróakkord két szenvedő alanya vagy főszereplője, ha úgy tetszik, ugye egy új párosításban lépnek fel, egy új duettet láthatunk, ugye Laila Alex, aki készülő is a tavaszi versenyidényre, egy nagy múltú versenyző, Boldevilt meg ugye őt sem kell bemutatni, tehát ők fogják a mai produkciót itt nekünk végrehajtani, bemutatni, tehát akkor hajrá fiúk, kemény edzést húzzunk bele. Okay. Tehát egy 3 sorozat koncentrált bicepsszel kezdünk. Ez nem egy nehéz súlya, tulajdonképpen bemelegítő jelleggel, izoláló jelleggel bemelegítjük a szalagokat, izmokat. Koncentrált bicepsnek ez is az egyik változata, mert a klasszikus koncentrált biceps... Térdelve, igen. Igen. Ennek mi a jellege? Tehát mi... Igazán semmi, annyi, hogy talán egy kicsit kényelmesebb. Másrészt, hogy még talán akik nem tudják azt kontrollálni a klasszikus koncentrált bicepset, ez könnyebb végrehajtani. Most egy fontos dolog majd, hogy ha ráközelítesz a csuklóra, tehát a csukló az mindig befele áll. Tehát abba az alsó holdponti részen nagyon sokan csinálják azt, hogy kiengedik a csuklót, és alkarral belecsavarnak az indító fázisba. Ez az egyik hiba. A másik hiba, hogy a vállát kvázi mint egy emelőt használja, és az első deltával berántja a súlyt az indításnál. Tehát sem ez nem jó, sem az nem jó. Tehát ez egy tökéletes végrehajtás, amit itt az Alex bemutat nekünk. Igen, mert az ifjú titánok általában súlynagyságot szokták előtérbe helyezni, hát ami jó, de ez a gyakorlat rovására megy, és azért követnek el ilyen hibákat is. Amúgy is egy ilyen izoláló, koncentrált gyakorlat, hát ennél nincs olyan jelentősége. Boldevil produkciója következik, ugyanabban a kivitelbe. Majd egyszer rajtok. Hát nála is látható a csuklótartás, és az első delta meg sem mozdul. Felvétel előtt a gimnasztikai bemelegítés az már megvolt. Hát azt most nem vettük, de hát ez már annyira természetes, hogy minden klip előtt. Arra csak egy picit Boldevil, egy másodperc. Látom, nagyon ragaszkodsz ez a ruhadarabhoz. Egyrészt miért többet akar belőle, kevesebbet látunk az értékes testrészetből, vagy pedig mi köt annyira hozzá? Konkrétan. Igen, mert ez a temesvári versenyen. Ezt a temesvári Lugosi versenyen nyertem ezt a pólót. És nagy büszkeség. Igen, és azért ragaszkodsz annyira hozzá? Az egy jó verseny volt. Bár az meg a pólós nem tudok lejátszódni, de azért nem jó verseny. Hát az technikai malőrjének előfordul. Ilyen előfordul nemzetközi verseny, hogy nem olvassa a CD-t? Hát biztos elbasztam.
Van egy nagy kritikusunk, aki az ilyenek, mint vércselet csap az ilyen hibákra. Ez nemzetközi verseny volt. Ez nemzetközi verseny volt, és előfordul ilyen? Ott is mi hibáztunk. Biztos. Boldevő Kulter rossz szél. No, Egyébként az EB-ken kazettán is meg kell legyen. Nem véletlen. Pont ezért. Akkor most őrizzük meg az edzés komolyságát, tehát folytatjuk a koncentrált bicepset a második sorozattal. Laila Alex a kínpadon. Hát igen, ő egy olyan 12 hét múlva lassan azért egy csúcsformát fog hozni. Vélhetőleg a Vabba EB-re. Ami, még egyszer mondjuk el, Portugáliával lesz. pontosan május 7-én. Igen. Június 7-én. Május 31-én a Június Szekhalom. 7-én, bocsánat. Igen. Bocsánat, én tényleg. Én mondtam rosszul, tehát június 7-én ez Portugáliában a Vabba EB. És azt megelőző hétvégén, május 31-én, ugye a Szekhalmi kvalifikációs verseny. Közben hagyjuk Alexet kibontakozni. Amin a Tibi nem indul. Nagy fájdalommal vesszük tudomásul. Majd kárpótol az ősszel. Boldevil. Nem változott. Kicsi gyerek, de láttam. Szóba került az imént, hogy az ősszel kerülsz legközelebb majd bevetésre. Ezek szerint valószínűleg nagyobb izomtömeget fogsz még felvonultatni, mint az elmúlt idényben, mint az elmúlt ősz folyamán. Ez alatt értsem azt, hogy olyan degradáló versenyek, mint mondjuk egy kis szerény csornai arénakupa, meg se fordulsz, el se indulsz, hát az neked most már lealacsonyító lesz. Már jövő ősszel? Hát idén ősszel, hogyha vagy nem. Ja, az idén ősszel. Hát már úgy idén ősszel. Igen. Azért a Csornai Aréna kupa az, aki indult már Csornai Aréna kupán, az biztos, hogy visszamegy még egyszer, hogyha... De mégis egy kis szerény verseny, degradáló, rosszul megszervezett verseny. Másról se szól az egész, mint hogy ott nem tudom, szervezek egymásért. Olvastam én is rosszul megszervezett írásokat. De hát... Ja, az egyik, rosszul megszervezett verseny. Tehát az, akkor az egyik legjobb verseny volt. Ez alatt értsem nekem azt, az egyik legkedvesebb. A Herkules kupa volt, azt mondom, tehát a Csúcsok. 2007 tavaszi Herkules kupa, ami így hangulatra, feelingre talán a legjobb verseny volt, és az Aréna kupa hát meg a Temesvári verseny is valami hasonlót hozott. Az egy kicsit szárazabb volt a Temesvári, az más jellegében volt. Igen, meg hát ott nem is nyertem. Tehát, ja, de mégiscsak lealacsonyodsz egy ilyen szintre ezek szerint, mert a szavaidban azt veszem ki, hogy elég. Persze, mindenképpen. Mindenképpen. Hát ha ez lealacsonyodás... Magad minősíted ez. Ha ez lealacsonyodás, ez csak néhányoknak lealacsonyodás. De azok a néhányok is mindig ott vannak. Alexet már meg sem merem kérdezni, hogyha az ősszel bekészül, hogy elindul a csornai verseny. Természetesen. Szerintem nekem ez nem volt kérdés. Én még nem voltam olyan szerencsés, hogy részt vegyek Aréna kupán, valahogy ez kimarad, de
Hát ha szerencsésnek minősítheted magad, ezzel nem tudom, vagy inkább szerencsés, vagy hogy nem indultál el, nem tudom, egyesek szerint. Viszont addig lesz szintén egy ilyen kis szerény jellegű verseny, egy ilyen jelentéktelen verseny, mint az Arena Kupa lesz most a tavasz folyamán május 25-én, az előbb beszéltük Zoli, hogy 31-én lesz a Szeghalmi verseny, azt megelőző hétvégén. Ha az égiek is úgy akarják, meg a szponzorok, akkor lesz az Inferno trófea. És ott leszünk. Ott leszel, oda is eljössz. De mondtam, előbb épp azt emeltem ki, az is a jelentéktelen kis verseny lesz, hát azért nem ilyen kaliberű versenyzőknek van azt kitalálva, mint a jelentéktelen véleményekkel nem foglalkozunk, úgyhogy biztos, hogy ott leszünk. Köszönöm, tessék, akkor tovább. Na szóval megvolt a bemelegítés. És ez már egy kicsit keményebb. Ez egy Scott bicepsbe gép, ingás rendszerű. Hát lehet szűk és széles fogással. Széles fogásnál a bicepsnek a belső feje dolgozik jobban, szűk fogásnál pedig a külső feje. Tibi, akkor te a szűket. Én is. Váltogatom. Hát, Jó, hát igen. Aki már jól néz. én úgy szoktam, hogy ennél a szűk és az állónál még mindig a széles. Csak azért ez, mert Csornai Arena kupás pólót nem kapta. És a Boldevil most megalázó pozitúrát vesz fel, legalábbis rám nézve. Én szerencsés embernek minősíthetem magam, hogy nem vagyok fókuszban, hanem a Hátra kamera helyezi a súlypontját. Igen. Mindig így szoktam, ilyen kutyapóz. És mint látható, itt a külső fej dolgozik elég erőteljesen. Igen, ezáltal is valószínűleg ebbe a pozitúrába nehezebben tud belelendíteni első deltából. Jobban rá Így van, meg teljesen, ha fekteti a megnézed, hangsúlyt a bicepszre. a támasz az egész a hóna aljánál van. Tehát teljesen fölfekszik, és a csukló az végig feszesen áll. Egy pompásan végrehajtott gyakorlatot látunk. Ugye nincs benne lendület, nincsen benne csalás. Mondhatnánk, hogy majdnem teljes mértékben bicepsből. Azért mondom majdnem, mert olyan izomcsoportot, tehát olyan gyakorlatot nem lehet végrehajtani, hogy valamilyen Csak egy izom, vagy valamilyen, vagy tévedek. Nem. Nyilván statikusan az első delta is megfeszül. Hát meg egy picit egy alkar is. Alkar, persze. Azért ezek Adott esetben a hátnál is, ugye, tehát a lapocka közelítő izom is tart valamit. Tehát, de igazából a hangsúlyt az adott izomcsoportra, izomrészre kell fektetni. És a két szenvedő alany ezt hülyen illusztrálja. Kopasz csak húzza. Elnyűhetetlen Tiberius.
Igen, úgymond teljes izomsejt lerobbantásig végrehajtott gyakorlat volt. Sorozat. Ebből legyen azért egy sorozat. Mennyi volt eddig? 4? 1 vagy 2. Alexnek még már egészen jól körvonalazik az érhálózata, hogy elnézem a kezébe azért szépen vállába. lassan majd versenyformába kell, hogy lendüljön, még nagyon lassan, tehát még messze. Ahhoz képest ő elég rohamosan lendül, kezd versenyformából lendülni, mert tagolódik az izomzata. Feszítő a hajlítótól és a vállizom is, a delta kezd úgy már lassan tagolódni, széttagolódni. Igazából ebben a személyiség csak az, hogy az Alex mindig így néz ki. Ez a kókuszgolyótól megette videót. Pont ezt beszéltük a Gyurival, és ez rohadt dolog ez a természet. Hát igen, csak akinek nincs ilyen adottsága, az ne próbálja leutánozni. Ez nagyon fontos. Mert az nem így fog reagálni. Én nem eszek kókuszgolyót. Utolsó. Ilyen? Erőltetünk egyet? Igen. Na még egy. Lassan meg, várjál. Lassan le. Mielőtt Boldeville még egy fél percet kérünk tőle befejezni a gyakorlatot. Mi a jelentőség ennek az erőltetett sorozatnak, mert látom, hogy... Hát ez egy izolálás. Izolálás a végén, egy plusz ingert adunk az izomnak. Így az utolsó sorozatnál. Ezt mindig meg szoktuk játszani. Hát a többi edzés klipbe is ezt eljátszottuk. Tehát teljesen elpusztítja az izmot a vállalmat. Igen. Ez azért van, hogy emlékezzen. Valami történt. Szépen elő is jött az érháló. Rossz szemek. Elővébb ráfókuszáltam, igen. Na, kopasz? Nem készülök versenyre. Nem baj, azért egy erőltetést csináljunk. Fogalmazzunk nem úgy, hogy jelent. nem sovány a kar. Gyerünk! Várjál! Oké. Gyerünk! Tiberiusnak rendesen a fején is duzzadnak az erek, ugye? Pajszor is. A kampó is, igen. Ez fájt. Oké, kicsit. Álló. Ez a középső. Üres súlyban nem szeretek. Most ennél nagyon lényeges, hogy a törzs egy nagyon picit előredől, pont azért, hogy ne tudjon belengedni, és a bicepszet jobban ki tudja nyújtani. És tisztán bicepsből tudja bízni a súlyt. Valahogy is. És nagyon feszes a csukló, egy egész enyhe szögben dől előre, lehet látni. Nem tud belederekazni.
Nagyon nem kell meghalni. Rövidek a pihenők, azért lihegnek úgy a fiúk. Szóval az az igazság, hogy már aki ilyen szinten van, az idegpályák olyannyira ráállnak a teljesen tökéletesen kivitelezett mozgásra, hogy olyan nagyon már nem is tudja eltéveszteni. Talán ezért is fontos az, hogy mennyire sajátítja el a gyakorlatot mondjuk egy kezdő, hogyha rosszul akkor ideződik be, akkor valószínűleg az rosszul is fogja csinálni. Az évek folyamán nagyon nehezen tud már rajta korrigálni. Igen, csak ez azt kell, hogy akarja elsajátítani. Mert ha nem akarja, akkor te hiába mondasz neki bármit. Mert ők már rutinszerűen hajtják végre szabályosan, mert úgy sajátították el, tehát nekik nem esik nehezükre, csak ugye egy kezdő, vagy egy olyan haladó, sőt olyan haladó, aki rosszul csinálta annó, az bizony nehezen tud majd korrigálni rajta. De mi is látunk hihetetlen súlyokkal végrehajtott biceps gyakorlatokat. Csak éppen az minden csak nem biceps, tehát az csípőbedobástól elkezdve a alkaros behúzásig minden. Volt a négy? Meg volt? Jó. Elég. Összesen 3 sor magas ismétlési számmal. Ez egy csigás gyakorlat a bicepsnek a hegyesítésére tulajdonképpen. Teljesen a hónajnál kell betámasztani. Ezt így lejjebb? szoktam. Tedd le teljesen. Nagyon magas vagyok. Igazán nincs jelentősége hol áll, mert az a lényeg, hogy a hónaj feküdjön föl teljesen, tehát egész ide be kell támasztani, és csak itt van a forgáspont. És egy magas ismétlési számmal, egy ragyogó hegyesítő gyakorlat a karizomra.
Itt is figyelhető a csuklótartás, hogy nem engedik be a csuklót. Oké, fontos momentuma volt a sorozatnak. Teodorészkot leterheled most. Amit Alexen észleltem, én sokszor van néztem így az edzéseit, edzésklippeit, alig lehet látni rajta így az arcán a szenvedést, a kint majdnem mindig mosolyog, néha úgy belevicsorít, de hogy ritkán sorozat közben. Ez minek tudható? Én nem tudom megfejteni a rejtét, te vagy csalsz kőkeményen, hogy mindig tudsz mosolyogni, vagy ilyen a habitusa, és nagyon jól leplez a szenvedést, a fájdalmat, vagy ez egy veled született arcmimika, vagy mi ez? Ilyen vagyok, ilyen a habitusom valószínűleg. Mindig mosolygok. Hát ha már nem mosolygok, akkor már nagyon nagy gáz van. Hát itt alig volt egy kis gáz, mert egy-két fintornál, vicsornál tovább, de ezt nem tudom, Zoli, ezt észlelte? Hogyne? Nekem feltűnt, és mondom, most ezt nem tudom megfejteni, ezt a rejtét, hogy ez a gyerek... De amit látom, azért hatásos. Akkor át tud csalni, és ennek dacára így fejlődik, vagy pedig ennyire tudja leplezni a fájdalmát, vagy csak úgy vele született, csak úgy jön magától, de hát most már elárulta, csak úgy jön magától. És ott bujkál a mosolytesség, hogy megszabadult tőle szája szép. Utolsó. Ezek szerint az élet szép. La vita è bella, igaz? Ilyen derűs vagy mindig. Hadd kérdezzem meg két szusszanás között, hogy tudod, mikor lesz az első éles bevetésed? Mert én tudom, már idén. Mikor lesz az? Május 14. Egy frász, látod? Nem, mondom, én tudom, te nem. Május 1-én. Május 1-én? Május 1-én, látod? Tudok valamit, amit te nem. Zólival is megígértettem, most már ezt el se tudjátok sumákolni, mert most már ugye ez, most már itt szemfültanú, stb. Mindenki, hogy meg szent ígéretet teszem, május 1-én lesz az Inferno évfordulójának, tehát születésénk 3. évfordulója, és mindig meg szoktuk ünnepelni. Ilyen különböző bemutatókkal, rendezvényen, stb. És nagy tisztelettel meghívunk téged is. A jól tudom, barátnőd Győri, úgyhogy akkor amúgy is ott leszel valahol a környéken. Sűrű vendég vagyok Győrben. Akkor
Számíthatunk? Mert Számíthatok nagyon sokan, ám, ugye persze. Boldevillék is eljönnek, ugye, és Üzlet ott is köt oda, a barátnőm is oda köt, úgyhogy Szent Fogadalom, vigyázz, megmarad, akinek van füle, haja, akinek van értelme, megfejti. Oké, tehát akkor mikor lesz az első életben? más egy Hol? Győr, Hol? Inferno. Tökéletes. Augusztus 30-án is megyünk egy fellépésre. Akkor lesz a fekvenyomó bajnokság, tudod, amit a Fehérvári rendez, a FEFE. Biatorbányon, az már tradíció, hogy ott mi föllépünk, de most kopasz azon gondolkodtam, hogy neked nyomásba is ott részt kéne venni. Tavaly a Zsolt indult. Tavaly a Zsolt indult. Meg is nyerte. Meg is nyert, és Lazán, csak úgy, ha arra járt, akkor már benevezett, ha jól Hát emlékszem. így gyenge vagyok fekvenyomásban. Ja, azt szerint láttuk. tapasztaltuk. De ott csináltunk egy ilyen, hát azt nem mondom, hogy bemutatóztunk, mert az nagyképű dolog lenne, de ott pózolgattunk egy kicsit, úgyhogy az jó volt. Billegtetek egy. De most Meg hát a fefét azt szeretjük, nem? azt különösen szeretjük. Na, gyerünk! Igen, ez is egy ugyanolyan jellegű bemelegítő gyakorlat. Ez mozgatja a tricepsnek, tehát a feszítőnek a külsőjét is. Igen, hát ez egy általános bemelegítő, kis súllyal végezzük, magas ismétlési számmal. Inkább ezen marad, nem szól. Én is szoktam. Igen, 5 csavar rajta egyet. Igazán teljesen körbeedzük ezt is, úgyhogy túl nagy jelentősége nincs. Ez meg csörög. Ugye, hogy tárcsák vannak, súlyok vannak, ott csörömpölés is van. Az a jó, az legalább szimbolizálja, elképezi azt, hogy ott valamilyen munka folyik. Hogy gyalulnak, ott hullik a forgás. Meg serci vagyok. Így.
Mondtuk, hogy a karhajlító, illetve biceps, vagyis és a karfeszítő és a triceps gyakorlatokat hajtjuk végre. Mondjuk el azt is netán azoknak, akik nem tudják a jelentését, hogy bi és tri, hogy mit jelent az Karhajlító és karfeszítő izom nyilván. Így van, és a bi Háromfejű az a tricepsre karfeszítő és kétfejű karhajlító. tehát az a bi az a kétfejű, és a tri az hát a... nyilván. Hát, ha netán valaki Eddig már ne alacsonyodjunk. ha netán valaki nem tudná ezt. Valószínűleg lesznek abszolút kezdők is, akik nézik. Megvan. Következő gyakorlat. Zoli. Hát ez egy alapgyakorlat. Nagy súllyal végezhető. Ez olyan, mint mellizomban mondjuk a fekvenyomás. Nagyon fontos a csuklónak és a könnyéknek a mozgása. Hát a forgáspont itt van a könnyéknél. Hát látható, hogy a lába az egy helyben marad. Behajlik a kar, és kinyúlik a kar. Fontos lehetőség szerint minél jobban fölnyújtani, minél teljesebb izomfeszülést írjunk el. Kopasz egyből kettőt túlik, nem fél fáj. Kettő. Látszik, hogy még a hát is tónusban van, tehát ez már azért egy olyan súly, hogy még a hátizom szinte fölfeszülnek. Meg kell tartani valamiből. Hát igen, mert relatíva a testsúlya nem annyira magas, és mit tudom én, rárak egy 55-60 kilót a lenyomásnál, az azért már el tudná húzni. Tehát muszáj rágolni. És ez, amit az előbb említettünk, hogy néha segédizmokkal, tehát Így van, tehát segédizmokkal be kell statikusan tart. Kopasz csak növeli a tétet. Alex meg megy utána. Befolyásolható ez Alex.
is, hogy akkor nem. Tiberius provokál. Egyszer edzettünk egy jót ezen a gépen, Kopasz, emlékszel? Ja, de akkor végig mentünk rajta. Igen, ráraktuk az összeset. Hát ott volt egy kis tét is. Kis presztízs vagy valami. Ahogy elnézem, most is van. Hát most más stádiumban vannak ők. De a presztis tét azért ott van, ott bujkál. Na jó. Boldevil csak növeli, mérhetetlen iramba, a végtelenségig. A nagy súlynál is látható, hogy nem segít bele törzsel, a válla nem mozog, csak a könyöke Kicsit hajlik. orral szokott meg, hát azért, Meg is harapja a szalagot kell. azért valamiről árulkodnak ott azok a dagadó erek a fején Boldevilnek. Az egyik szimbólum attól Boldevil. Visszaveszem. Mikor erősen gondolkozom, akkor kijönnek. Akkor te folyamatosan gondterhelted. Azért most már az Alexis az arc kifejezésen. De hát tessék, azt egy mosoly követi azonnal. Azt mondtam egyébként, hogy egy-két fintor azért úgy elcsattan, úgy mutatkozik rajta, de igazából hosszú távon nem, tehát egy-kettő egy sorozaton belül. Na, tolózkodó. Boldevil, mint önfeláldó. Ez egy ingásrendszerű tolózkodógép. Ezt azért szeretem, mert nagyon rá lehet koncentrálni a mozgásra, és amint látható, hogy test mögé nyomja le a súlyt. Tehát a test mögé kerül a kar a végső fázisban, amikor lenyomja. Teljesen természetes mozgás, és ez egy nagyon erős, brutális, stabil gép. Nagyon komoly súllyal meg lehet terhelni. Elkalandoztunk egy kicsit. Ő Boldevil.
Most fontos az, hogy bicepsre csináltunk összesen 3 gyakorlatot, tricepsen 4-et fogunk, illetőleg lesz még fordított biceps a végén, de hát az mondjuk valamelyest alkar is, illetőleg bicepsen a külső feje. Mivel a triceps az 1/3-ával nagyobb, mint a biceps térfogatva, ezért több gyakorlattal és intenzívebben edzhető. Hát mondjuk, ha a bicepset csinálunk egy olyan 14 sorozatot, akkor a triceps olyan 17-18 sorozat az, ami szükséges. Hanyadik volt? Kész? Ez is egy koncentrált gyakorlat. Itt a forgáspont. A felkar nem mozdul, homlokig beengedi és nyomja. Most ez hasonló nagyon, ez a mozgás a homlokhoz engedéshez rúddal, azzal a különbséggel, hogy mivel ez egy csigásgép, a terhelés görbéje teljesen egyenletes. Tehát a végső horkonnál is komoly erőt kell kifejtsen, ugyanakkor a rúddal végzett gyakorlatnál ez nem mondható el, mert a végső fázisoknál azért elég könnyű. Ezáltal nagyobb volumenű izomösszehúzást biztosít a tricepsnek, hogy... Így van, tehát mivel elejétől a végig egy egyenletes terhelésgörbét lehet vele biztosítani, és az indító fázisnál viszont egy nagyon picivel könnyebb, mint hogyha rúddal végeznénk, így 2 legyet ütünk egy csapásra, mert ugyebár a sérülés veszély kisebb az indító fázisnál, az izomra való terhelés pedig egyenletesebb, hiszen a végső fázisban is nehéz a súly. Utolsó lesz. 3 sor. Következik. Hát egy izolálás a végén. Ez egy ilyen 2 sorozat minden vele. Egy ilyen közepes
közepesnél egy picit könnyebb súlyjal, és egy ilyen 15-20-as ismétlés két sorozatban, amennyi belefér. Teljes izomsejtpusztító. Igen, ez a vége. Lehet Tiberiusnak is ez lesz a vége. Igen, nagyon minimális alkart nyomunk, és vége. Oké. Gyere, kopasz. Kicsit megöljük. Lehetetlen feladatban vállalkoztál Boldevilt kinyírni. Oké. Ja. Nézzük meg a hatást, húzzanak egy oldalt vissza. Gyertek ide a fényhez. Te kezdted az eddigieket is. Én nem készülök versenyen, volt kívül. Ja. Kis fazont nézzük most Laila Alextől. Pazar mellcsípő. Jó oldalbic volt. Azt meg. Hát igen, az is elég meggyőző. Gyere, kopasz, nem úszod meg, te sem. Oks. Zoli, amit látom, elég szűken osztogatja a dicsérő szavakat, szóval elég meggyőző. Nem véletlenül. Gyere, gyere, kopasz, nem úszod meg. Maximálisra törekszik, Gyere, gyere, gyere. ami csak természetes. Nem. Na nézzük. Rettenetes kopasz. Figyelembe véve azt, hogy azt mondja, versenyformán kívül van, hiszen bőven, ahogy mondja. Ilyen nincs Egy olyan fazon. 106 kilós fazon. Sípőmmel. Igen. Hát, ez is, igen. Jó. Na, Ez folytatjuk. egy versenyen kívüli forma. Ugye? Van, aki versenyformában séri el. De örülnie sokat. Na, Ezért megint kapunk hideget, meleget. És ránk fogják, hogy megint valami oráli dolgot művelünk ki. Ez volt a meleg benne, vagy? Hát a meleg. Körül. Fordított 3 sorozatban. Kis súlya, üres súlya lenni, melegítsetek. És itt nyilván a csuklótartás az fordított. Itt nem így, hanem így áll, és végig így áll. 15-öket ebből, és utána 2 2,5-es, 2 5-ös, és 3x15. Az edzés végén egy kis alkar gyakorlat. Ez egyrészt alkar, másrészt a bicepsnek a külső feje. Ezt magas ismétlési számmal szoktuk végezni. És
ennél a csuklótartás nyilván fordított. Hát értem ez alatt, hogy visszafelé feszítjük a csuklót végig, és itt ragyogóan látszik a alkarnak a külső része és a bicepsnek a külső feje. Magas ismétlési számmal 15-öket, egy nehéz gyakorlat egyébként, szabályosan végrehajtva. Két és felesleges. Említetted, magas ismétlési számon kell ezt is végrehajtani. Az előző klip alkalmával épp ezt sugaltad, ezt mondtad, hogy vannak izomcsoportok, amelyek makacsok, mint például a vád, ugye épp a vádjegyzésnél. Csukja, alkar. És az alkar hozzátartozik a makacs izomcsoportokhoz, ezért kell magas ismétlés számmal végrehajtani? Pontosan. Ez annak tudható be rövid az összehúzódási pályája? Rövid és egész nap igényben van véve, tehát nagyon szívós izom. Akár csak a vád. Igen. Még egy és vége. Ez egy csukló beforgatás, szintén magas ismétlési számmal. Ez egy egyszerű billenőgép, kis helyet foglal. Ahogy elnézem, ez az alkarnak a belső ívét dolgozza meg. Mert az előbb ugye a külsőt, edzettük most a belsőt, szintén egy magas ismétlési számmal. Boldevil, neked melyik régiót nehezebb edzened, tehát melyik fájdalmasabb az alkarnak a belső-külső régiója? Vagy mindegyiktől szenvedsz, vagy nem lehet látni rajta? Nekem vele születetten nincsen alkarom, tehát Ugye ezt mondtad a vádidra is. Én rohadt sokat gyötröm az alkaromat, de még így is. Hát nézzünk az Alex alkaljára. Én nem tudom, mikor láttam alkarozni az Alexet, de lehet, hogy még nem. Hát azért ott élet is meg lehet szemlélni bátran. Néha egy picit szokott. Az az érdekes, hogy a múltkor ugye ezt a vádlidról is elmondtad, hogy neked nem szenvedsz, tehát neked nincsenek problémáid a vádlival, azért mert nincsen vádlid, ugye ezt mondod az alkarról is. Ennek ellenére ősszel azért zsebelted az eredményeket, a díjakat, habzsoltad a versenysikereket. Ez lehet, hogy akkor annak tudható be, hogy kell egy gyönge alkar, meg egy gyönge vádli egy sikeres versenyzéshez. Vagy a riportban túl szerény. Na hát ez az. Nem, tehát Ennek tudhat. Én nagyon sokat Tehát egy sikeres versenyzéshez az elengedhetetlenül szükséges egy erős vádli, mely jó alkar. Akkor marad a másik variáció, a másik megoldás, illetve hogy szerint. Ez a magyarázat talán. Nem, tényleg az alkart, azt nagyon sokat gyötröm, mert az olyan jól néz ki, pont most láttam John Rambót, és akkora böszme alkarja volt, csak így lógott ki a pólóból, hogy sóba.
Finish. Hát ennyi volt tulajdonképpen a mai kar edzésünk, komplett karedzésünk. Gyakorlatilag ezzel az összes izomcsoport edzését bemutattuk, és szeretném megköszönni az összes versenyzőnek, aki ebbe a klipsorozatban részt vett. Név szerint Kozaróci Boldevil Tibornak, Laila Alexnek, Major Zsoltnak és Sára Györgynek, akik most nincsenek itt, de valamennyien részt vettek az edzésklipeknek a létrehozásában, és hát reméljük, hogy segítségükkel egyre többen fogják elsajátítani, hogy hogyan is kéne szabályosan edzeni. Összegzésként mi is köszönjük neked, hogy ezt a tendenciát így végrehajtottad, megmutattad, mert legalább ez fakultatív jellegű, ahogy mondtuk, hogy okulni lehet belőle, hanem legalább megszívlelni, vagy elgondolkodni rajta. Tehát mindenképpen szerintem ez egy jó ötlet volt. Úgyhogy epilógusként azért hadd köszönjük meg mi is a szakmai hozzájárulást és a végrehajtását, a felvezetését a bemutatóknak, az edzésklipeknek, és még annyit, hogy bár Mona Lisa titokzatos mosolyát még mindig rejti fedi, de a fényderült legalább Laila Alexnek a mosolyára fényderült, tehát már megérte a mai nap végedzeni, az csak úgy jön, tehát megoldottuk azt is. A rejtét. A nagy rejtét. Köszönjük mindenkinek. Látok itt az asztalon különböző táplálékkiegészítőket, ilyen-olyan dobozokat, igazából boldog, mik ezek? Tudjuk, hogy tápkiegek, persze tudjuk, hogy mit tartalmaznak. Látom, te is nagy előszeretettel fogyasztod. Kicsit légy szíves, hogy érintőlegesen vezess fel, hogy miről is van is szó. Teljes hófehérje. Koncentrátum. Ez egy teljes hófehérje koncentrátum izolátum keverék, de ha valaki rákikkel a www.bodysport.hu-ra, ahova valószínűleg a videóhoz csak rá kellett klikkelni, tehát akkor nincs is túl messze, akkor rendkívül jól megírt cikkeket találhat a teljes hófehérjéről, arginin, ornitinről, tojásfehérjéről. Ez egy 2-es aminósav, ugye az arginin, ornitin. Így van. Hát és az eredmény az ilyen, ne engem, tehát az eredmény az ilyen lesz. Tehát ha te szeded, akkor ilyen lesz. Ő szedi, te meg, jó, érdekes, te meg fejlesz tőle. Igazából ennek a Gyuri a mestere, csak a Gyuri az most nem jött, mert hűtlen lett, tehát Gyurinak biztos fontosabb dolgokat éppen, ő most éppen szerintem nyomja a bélszint, vagy a vörös tonhalat. Steak formájában. Jó, de hát amit tartalmaznak ugye ezek a koncentrátumok, az többnyire hát ugye az ez tulajdonképpen az edzés. A bélszínben nagyon sok jó dolog található meg, de erről valóban a Gyuri nagyon sokat tudna mesélni. Nem beszélve arról, hogy az íze is. Ez az edzés utáni verziója a fehérjéknek, legalábbis amit én, meg az Alex is, meg a Gyuri is fogyasztunk. 14 vitamin mellett L-glutamin is van benne, ugye az az izom egyik legfontosabb aminósava. Taurin, egy kis serkentőszerv is látom, elágazó láncú aminósavak is vannak benne. Igen, bár hát ugye ez mindig ilyen okosság, hogy ráírják, hogy BCA, glutamin és stb. Mert ez tulajdonképpen, ha egy fehérjéről beszélünk, és komplet fehérjéről, akkor a BCA mindenképpen benne van, és hát bár a glutamin nem egy eszenciális aminósav, de egy szemi-eszenciális, tehát egy fokozott megterhelés alatt mindenképpen nélkülözhetetlen aminósav. Ez rá van írva, szép és jó, de hát ami a lényeg nekünk az, hogy ez egy teljes hófehérje, tehát ez egy gyorsan szívódó fehérje, aminek ugye kiemelt a elágazó láncú aminósav tartalma, ami a legfontosabb a fizikai megterhelés alatt. Tulajdonképpen ez megy, nekem edzés után ebből én egy ilyen 60 grammos
csodát szoktam összekeverni, tehát egy ilyen háromzacsis. Muscle-gentő, igen, és akkor egy ilyen háromzacsis dolgot, plusz én szénhidrátot szoktam hozzápakolni. Hát most így tömegelésnél egy ilyen 100 g-nyi szénhidrátot, ami alapvetően maltodextrin formájában. Hát a Powertracknek sajnos nincsen maltodextrinje jelenállás szerint, de beszerezhető ez is mindenhol, vagy ha nem, akkor szőlőcukor. Ez Bán Lászlónak, hogy adjunk ki egy jófajta maltodextrint nekünk. Arginin-ornitin, hát ugye ez egy véráramlás, illetve az argininnek ugye értágító hatása van, az ornitin pedig egy, hát ugye bár alapvetően növekedési hormon termelés, serkentésre alkalmazzák őket, de az ornitin az egy nagyszerű detoxifikáló, tehát egy nagyszerű méregtelenítő dolog lévén, hogy bár túl tudományosban nem menjünk, de föl tud venni egy ammóniát, tehát tulajdonképpen méregteleníti a szervezetet a túlzott húgysav és urea felhalmozódás. Megelőzendő. Edzés után én szoktam arginin-ornitint is, és hát még ebben én plusz glutamint szoktam pakolni. Ezért van valószínűleg kiemelve itt is a glutamin, elég nagy mennyiség. Igen, de alapvetően ugye a teljes fehérjék szegények glutaminban, illetve azt mondanám, hogy szegényebbek az egyéb verzióknál. És az izomsejt visszaépítéshez feltétlenül szükséges, illetve ajánlott. Sőt, hát ugye a glutamin az a glikogénraktárak, bármi meglepő, a glikogénraktárak feltöltését is nagyszerűen támogatják. Ugye egy szénhidrát megszorított diéta alatt, mikor az ember fogja vissza a szénhidrátot, egy 6 g-nyi glutamin, legalábbis ha jól emlékszem, 6 g-nyi glutamin, az egy ilyen 60 g szénhidrát glikogén visszatöltő hatásával volt egyenértékű. Tehát egy szénhidrát megszorított diéta, az mindenképpen glutaminban gazdagnak kell lenni. Yeah. Hát és tömegelésnél persze, gőzerőben nyomni a glutamint. Hát köszönjük a tudományos előadást, akkor jó étvágyat és jó fejlődést!